Látható, ennek ferde az alja, és ezáltal sokkal alacsonyabb belmagasságú helységekbe is be lehet építeni. Sziasztok! Elszívóernyős videósorozatunk következő részéhez érkeztünk. Ebben a falra szerelhető, csak elszívást tudó ernyőinket fogom bemutatni. Első elszívóernyő az úgynevezett fali standard elszívóernyő ATFE sorozatú, amit a képen is látjuk. Ez semmi más nem tud, benne vannak a labirintszűrők, és onnan azon keresztül fog elszívni az elhasznált levegőt. Következő típusunk a snack elszívóernyő típus. A mintapéldán is látható, ennek ferde az alja, és ezáltal sokkal alacsonyabb belmagasságú helységekbe is be lehet építeni, kis büfékocsikba, akár vagy garázs helységekbe, pincékbe, és hatékony marad az elszívás. Amennyiben szükséges, mindkét elszívóernyőben rendelhető világítás, ebben a két mintapéldányban is benne van. Ha felmentek a webáruházunkban, ki lehet választani megfelelő ernyőtípust, milliméter pontosan ki lehet választani, milyen ernyőre van szükség, és hogyha kértek hozzá világítást, akkor azt ugyanúgy be lehet pipálni. Látogassatok el www.atinox.hu. Köszönöm a figyelmet!